Vas Albert, késői szerelmes levél. Bocsásd meg, hogy csak ma írom hozzád rég várt levelet, mikor az elfutott időt már visszahozni nem lehet. Mikor lassan hajlott lett válunk, hajunk deres, kedvünk nehéz. Bocsásd meg, hogy így nagyot késett Szimbád, a vidám tengerész. Hajómat hullámok dobálják, ringadtak színes tengerek. Tündérek, sellők, boszorkányok bűvöltek a vizek felett. Vihar tülkölt olykors, vérszínű tornádó csalt, aki merész birokra kedvem, s ment dalolt Szimbád, a vidám tengerész. Nem gondolt rád? Ki tudhatja, mire gondol a csend a mélyben? Még fent orkánok orgonálnak, s bőg a szél, s a gyilkos szélben álbóc, ropog vitorla recsen, az élet olcsó, az úra vész, így élte életét, bolondul Szimbád, a vidám tengerész. De olykor, ha leszállt az éj, a hullám pihent, a szelek álltak, csend volt. S a csillagok feredni korallos szűz mélységbe szálltak, s kit, mint titkos varázslat vert meg, szíve üres lett és nehéz. A korlátnak dőlve messze nézett Szimbád, a vidám tengerész. S tenger fölött, idő fölött, mint halvány messzi csillagot, a csillagpárás éjszaka egy álomarcot ringatott, az arcodat, és felzajgott távol egy emlék, édes, mint a méz. Rád gondolt, s nagyot sóhajtott Szimbád, az árva tengerész. S ma, vén hajómon elborongva, én látod, rád emlékezem. Tépet vitorlám rongyait búcsú kendőként lengetem. Oly rengeteg sok, amit érzek, s mit mondhatok, oly kevés. Csak téged hordott szívem éjjén Szimbád, a hűtlen tengerész. Te voltál én, és én te voltam, menekültem, s jöttél velem. Te voltál kedves, legelső, s a legutolsó szerelem. S mint koldúsá lett vén kalóz, prédált kincsére visszanéz, úgy gondolma rád búcsúzóul Szimbád, az öreg tengerész. Mondják, talán még élünk egyszer, ki tudhatja az igazat, de ha így lesz, új életében örökre melletted marad, vitorlád mond majd színeset, illatos végszelet idéz, s dalolva száll tengerre véle Szimbád, az örök tengerész.